És itt van velem Hexikel is, ez egy újabb Minecraft Pocket Edition szerver élet. És megütlek. Miért? Most csak ütögettelek? Hát, Istenem. Ja, mennyi fád van? Szerintem figyelj, csináljunk olyan házat, ami volt amúgy a múltkori szerveren, jó? Igen, csak ahol fehér volt, most lesz a sima, és ami sima volt, az lesz a fehér. Egy kis követ. Rendben. És akkor most hangosabban beszélj? Szerintem kicsit. Jó, igen, igen. Gyűlik a fa. Hát, jó. Na, az jó, az nagyon jó. Meg csimálva. Vagy deszkával. Ez mi? Úgy van, annyi szek. Ja. Ez Mit találtál? nem. Nagyon-nagyon bebugolt. Ütöttem, és mire befejeztem az ütést, akkor ütötte ki. Befejeztem az ütést, utána abba vagy megkezdtem ütött. Mi a... Ja, és amúgy most nagyobb a képernyőm kicsit, mint a másik telefonon. Eltörött a csákányom, én pedig szedtem egy darab andezitet. De a andezitet, amiben volt a múltkori háznak a padlója. Hol a bázis? Ja, ott van. Megeszek egy sült csirkét. Megkraftolok még izét. Kardot. Na, megyek akkor a hegybe bányászni. Jó. Mi történt? Miért? Belagolt? Nem, csak véletlenül megdobtam. És. Megkány után. De jó. Hát, csak furcsa. VTF! Semmit. Azt a... Most már nem múlt. Hát, az történt, követ, és akkor kiütöttem, akkor nem jött ki belőle a cobblestone, de viszont megkaptam, csak nem jött ki, és akkor ilyen, és nem is porlak szét, csak mint eltűnt volna. Közben itt szerem a követ, nem tudom minek. Amúgy
Ha lehetne kőcuccot csinálni, illetve nem ezek kőcuc, hanem mondjuk kiégetett kőből. Kőruhát. És akkor mondjuk az egy a bőr. Érted? Mit csinálsz? Ilyen kis forgászóhelyek. Stéget. Igen. Oké. Hány percnél járunk? 6 perc, 4, 6 perc, 5 másodperc. Már nem. Hát már nem. Már 13. Nézd, halad. Mi az? Egyre magasabbra csináltam. Azt jól láttad? Mit? Tudtál az ajtó tetején? Nem, miért leestem? Ez nagy. Kesen nézhetek ki. Time settelz. Persze. Mert ez addig még jó, még nem lesz ágyunk, tudod, hogy... Csak ezzel az a gond, hogy így nem ment automatikusan a játék. Ja. Ja, leszámítva, amikor nem, ez olyan volt. Aha. Most kicsi, várja. Na, itt vagy? Ez van. Akkor nem tudsz tetszeni. Igen? Igen, itt vagyok, csak öcsém elvitte a telefont. Hogy játszokat rögtön? Nem. Neked tök kell. Na, itt vagyunk, egy vágás után. Hát igen. Elég érdekes dolgok történtek, miközben mármint nem. Amit inkább és kaptam. YouTube-on valaki feltöltött valamit. Ja, feltöltődött a videó. Aztán... Ki vagy? Tessék?